Sziasztok! Ebben a videóban most tisztán rólunk videó lenne. Tehát, így összeírtuk magunkról a 10 tényeket. Igen. Tehát, hogy a hobbink, hogy ne felejtsük el, hobbink A lovaglás. mindkettőnknek, Igen, én mondjuk versenyszerűen űzöm. Tehát... de még nem voltál, de hagyjuk. Jó, nem voltam, de... Mert még készül. De majd, azt hiszem májusban? Igen. Ja, májusban lesz egy húsvéti verseny. Akkor kedvenc állat. Ló. Kutya, ló. Igazából mindegyik, de a legjobban az a ló. Ja. Korunk. 12. Igen. Mindkettő. És hozzáteszem, nem vagyunk testvérek. Ja, igen, drága barátos ném. Igen. Akkor. Ő szemüveges. Igen, csak most lovagolni voltam. Én nem vagyok. Egyik se. Szemüveges, se kontaktlencsés. A bal szemem rosszabb, mint a jobb, úgyhogy... Jó, ez nem ilyen szemes videó lesz. De mindegy, Ne nem vagy. nézzétek, hogy rögök. Utáljuk a sulit. Igen. Mind a ketten? Ő meg a matekot nagyon. Nem mondom a jegyeidet, jó? Nem bukik, nem azért. Majdnem. Csak majdnem. Akkor édesség. Imádjuk mindketten. Igen, akármiről van szó. Csak édes. Igen. És így... Ja, Na igen, sok állatunk van. igen. Nekem van 2 lovam, egy kutyám, meg egy tengeri malacom. Nekem szintén 2 ló, egy kutya, várjál, a Lora, akkor Bokci, az is még várjál, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kutya, 8 Lolával együtt. Lora. Végre, ez egyre sikerül. Ja. Akkor anyásak vagy apásak? Anyás. Anyás. Anya a minden. Ezt most nem sértésben mondom, aki apás, úgyhogy... Igen, mert hagyjuk. Ki milyen, úgyhogy... Hagyjuk, majd valamelyik videót ezt így tervezzük, hogy erről így elmondjuk a dolgokat. Vagy nem tudjuk még. Na mindegy. Akkor válogatósak vagyunk. Nagyon, főleg cipőben. Igen, de nem így kajában. Nem, hanem inkább cipőben. Igen. Még ruhában is azt mondom, hogy oké, de azért De cipőben. nagyon, abban nagyon. Igen. Mutatnak nekem egy ronda cipőt, mondjuk az eladó, és mondom magamban, hogy ez hogy néz ki már, Maris, már ne haragudjál. De ezt ki aló venné fel? Nem? Hát igen. De olyan rondákat mutatnak. Meg ilyen kisbabás. Ja. Úristen. És Borzasztó. a CCC-ben olyan ronda cipők vannak, hogy így elszörnyűködök. Jó, vannak valamikor, amikor jók vannak, de... Hát, ja. De alig van gyerek, mondjuk igazából valamilyen szinte felnőtt méret a lábunk. Mert 36, az már felnőttnek számít. 37. Ja, 36-37, de valamilyen szinten már felnőtt láb méret. Ja, mindegy. Tehát, nézzétek majd a leírást. Bú. És ha tetszett a videó, akkor... Ja, egyébként plusz 1 ténynek egyenes hajunk van. Ja, igen. Most be van gondolt, igazából már tegnap be volt, csak már... Hát nekem ez ma második napja, hogy így nagyjából benne van a hajam. Ja, és lesznek hol videók is, csak... Igen, meg Csak attól állották, függ, hogy néz ki, úgyhogy... Igen, csak attól függ, hogy mikor jön meg a cuccocskám. Úgyhogy igen, majd lesz hol videó, meg lesz olyan videó, amiben csak én vagyok benne, vagy csak ő.
Hát az még nem biztos, de... Nem biztos, csak ugye igen. Ez így igen. Ez így igen, jó van, okos vagyok. Na mindegy. Hát ez a videó így ennyi lett volna, nagyjából. Igen. Ha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Fel! És igen, iratkozzatok fel. Ahogy ő mondta. És dobjatok egy lájkot. Na, sziasztok! Sziasztok!